Figyelemre méltó emberek, érdekes témák. Ez a Sláger Arcok. Minden este 10 órától. 103.9 Sláger FM. Jó estét mindenkinek, ez itt a 103.9 Sláger FM, benne pedig a Sláger Arcok. Én Fehér Marian vagyok, köszöntök mindenkit, és már is belekezdünk a ma esti beszélgetésbe, hiszen már itt ül velem szemben vendégem, aki nagyjából egyidős az általa vezetett intézménnyel. Következésképp nincs abban semmi csodálkozni való, hogy kedvenc házi állata a zsiráf. Attól függetlenül, hogy a cirkuszi világban nőtt fel, megpróbált más irányba menni. Végül mégiscsak a porondon találta magát. Az utazó cirkusz ezer csodája és a paraván mögötti város mindennapjaiból ad ma nekünk egy kicsit, miközben arról is mesél, hogyan igyekszik ember és állat számára is komfortossá tenni a mindennapokat. Vendégem ma este Richter József, a Magyar Nemzeti Cirkusz igazgatója, akit köszöntök, szia, jó estét kívánok! Jó estét kívánok, üdvözlöm a hallgatókat! És itt az adás előtt beszéltük, hogy a Magyar Nemzeti Cirkusz 25 éves lesz idén, és így majdnem viccből mondtam, hogy hát tehát annyi idős, mint te, és közben szinte. Igen, hát ugye a szüleim alapították ezt az utazó cirkuszt, szinte akkor, amikor én megszülettem, úgyhogy majdnem egy idősek vagyunk a cirkusszal, amit utána átvettem a vezetését ennek a cirkusznak. Nem nagyon tudom, lett-e volna más választásod? Volt más választásom, tehát ezt nagyon sokan kérdezik, és mindenki azt gondolja, hogy aki a cirkuszba született, annak ez kötelező, de ez nem volt kötelező, tehát volt választási lehetőségem, sőt, volt egy olyan időszak, amikor más irányban is mentem el. A tenisz? Igen, pontosan, tehát ugye versenyszerűen teniszeztem 4-5 évet körülbelül, és voltak is eredmények, de valahogy mégis hiányzott valami, és azt szokták mondani, akinek a forgácsa talpára ragad, az nem tudja onnan levakarni. Na, egyébként én erre céloztam, tehát hogy ezt értem, hogy ha te nem tudom én más irányba szerettél volna menni, akkor arra lett volna lehetőséged, de én is ezt gondolom, hogy aki abban nő fel, hogy állatok veszik körül, és esténként ott van a csillogás és a produkció, napközben pedig az ebbe belefektetett munka, az valahogy beleívódik a dolog, és tudod, mostanában nagyon sokszor hallottalak szerepelni, és nagyon sok helyen téma az, hogy neked a házi állatod a zsiráf volt, meg a zebra, meg a leopárd, meg a nem tudom én mi, és gondolkodtam, hogy lehet-e így kérdezni valakit, hogy te figyelj, és szerinted neked mi a különbség ahhoz képest, aki panelban nőtt fel, és egyébként kulcs volt a nyakába, és focizott, meg nem tudom, de nem fogsz tudni erre válaszolni, hiszen nem élted meg azt. Tehát a te valóságod, az nekünk lehet, hogy különleges, de neked nem. Igen, de azért vagyok szerencsés, mert valahogy úgy érzem, hogy mind a két oldalát láttam az érmének. Tehát igen, ahogy te is említetted, ez a fény és a csillogás. Tehát ez van este. Ez van este, de ez egy olyan energiát ad, ez egy olyan dolog, ami nélkül nehéz élni. Tehát hát aki ebbe felnő, ahogy említetted az állatokkal gyerekként, tehát ez egy hatalmas élmény, ami úgy beleívódik az emberben. Nagyon sok olyan pozitívumot ad a cirkuszos élet, ami hiányozna, hogyha nem lenne. Hát igen, tehát ebből csak úgy nem lehet kiszállni, ez egyértelmű. Nem, én megpróbáltam gyerekként, és nem működött. Tehát, de nem bánom, hogy megpróbáltam, mert az úgymond civil életben is éltem, és nagyon sok tapasztalatot szereztem, hogy valóban, hogy mi az, ami hiányzik a cirkuszos életből, és úgy gondolom, hogy ezt nagyon tudom hasznosítani fiatal korom ellenére. 7. generációs artista család. Van születtél, így vagy apostrofálva a Wikipédián, meg mindenhol. Én azt gondolom, hogy biztos minden generációja a családodnak valamit hozzárakott. Úgy gondolom, hogy igen, tehát 7. generáció, 1820-as évektől vannak már feljegyzések. És mit tudsz? A Richter cirkuszról. Megmondom őszintén, nem sokat, nem eleget. Tehát nagyon sokszor gondolkodtam azon, hogy egy családfát kellene kutatni. Ugye a Richter név alapvetően nem is magyar, tehát a Richter ugye németül bírót jelent, úgyhogy valószínűleg valamelyik felmenőink Németországból származhattak, és a sors fintora, hogy az én édesanyám is német, és a feleségem is. Tehát, hogy mondjam, az élet megismétli magát egy picit, hogyha ezt mondhatom. Igen, tehát a generációkban... Hát aki a világot járja, azzal kapcsolatban én nem nagyon csodálkozom, hogy nemzetközi szintéről lesz párja.
Tehát, hogy ez azért adott. Te nem is itt születtél, tehát, hogy ebben annyira benne van ez a keveredés lehetősége. Nyilván, meg mindenki azt szokta kérdezni, hogy ez kötelező a cirkuszosoknál szakmán belül házasodni, és ez mindig elmondom, hogy nem. Tehát ez nem hát így van. Hát nyilván nem kötelező, de valószínűleg a legjövedelmezőbb meg. De ez nem az a zajaki dolgokról szól, hanem arról, úgy értem, hogy... hanem úgy, hogy tehát időben, életmódban. Igen, tehát amiről beszéltem korábban is, tehát, hogy civilként ebbe az életmódba belecsöppeni nagyon nehéz. Tehát valakinek ez megy, de az emberek 80-90%-a azt mondja, hogy utazni, tehát hogy mondjam, a fény és a csillogás a szép és jó, de nagyon kevesen látják, hogy mi van a mögött. Tehát rengeteg munka, és nagyon sokszor zord körülmények között, hóban, esőben, sárban, tehát állatokkal együtt utazik a cirkusz, tehát vannak, megvan ennek a hátránya is, viszont az a 2 óra feletteti, amikor mondjuk 1500 ember teltházas előadáson tombol és felállva ünnepel minket. Na most, akik belecsöppennek ebbe az életbe, azoknak nagyon nehéz ezt megszokni, és tényleg, hogyha nagyon ritka az olyan házasság, amikor mondjuk egy cirkuszos, egy civillel össze valakinek az életét fel kell, hogy adja. Mm-hmm. Tehát, hogyha a nő mondjuk a cirkuszhoz jön, akkor fel kell, hogy adja az eddigi életét, és egy cirkuszos, hogyha pedig letelepedik, ha ezt mondhatom, akkor pedig neki kell feladni az életét, és ez nagyon sok konfliktussal jár. És ugye én azt szoktam mondani, hogy mi a cirkuszban töltjük az időnk legnagyobb részét, és ugye hát mindenki onnan házasodik, ahol az idő, tehát ott lehet a legkönnyebben ismerkedni. Például én is a feleségemet egy nemzetközi cirkuszfesztiválon ismertem meg, és utána úgy szép lassan alakult ki az ismeretségünk. Tehát így történnek ezek a dolgok. Ez nagyon érdekes, és én már hallottam erről, csináltam már olyan interjút, ami akár a Disney on Ice-osokkal, akik tudod, járják a világot ugyanazzal a produkcióval egész évben, vagy a Cirque du Soleil, és voltam kint náluk Milánóba, tehát én megnéztem, hogy hogyan néz ki az konténervárosuk, hogy hogyan haladnak, miként élnek. Ezek zárt közösségek, és én is azt gondolom, hogy teljesen természetes, hogy ebbe se idő, se energia ebből kitekinteni, nem nagyon lehet ide csak úgy bejutni, hát hogy most valaki elvennél egy könyvelőt, akkor vagy az viszi a könyvelő irodáját, vagy akkor lehet, hogy jobban menne a cirkusznak az anyagi rész. Vagy te jössz az állataiddal. Tehát, hogy ez így valószínűleg nem tudna működni, így, ahogy mondod. Szóval én érthetőnek gondolom. Erre is van példa. Viszont furcsa. Persze. Nem azt mondom, hogy ilyen még nem történt meg a történelemben, csak nagyon ritka, és nagyon sokkal nehezebben működik. Na, de vissza ehhez a 7 generációhoz, illetve, hogy mondod, hogy az 1800-as évek elejétől, tehát nem sokat tudsz, de mégis mennyi? Nem tudod például a kezdeteket, hogy hogyan is indult a cirkusz? Kinek volt az ötlete? Milyen produkciókkal? Mi volt az első állat? Tehát az én édesapám és az ő édesapja is már elefántokkal és lovakkal, lovas akrobata számmal foglalkozott, és az első elefánt, ami a családunknak a tulajdonába került, az a Jubile nevezetű elefánt volt az 1950-es, 60-as években, és ő itt született a budapesti állatkertben, tehát így került hozzánk az első elefánt. Tulajdonképpen ő az édesapámmal együtt nőtt fel, és utána bejárták az egész világot, és így szép lassan tevődött össze az a bizonyos világszám, amikor az elefánt egy kézen állt, és az édesapám a fején egy kézen állt. Tehát ezek azok a dolgok, amikről tudunk, illetve az, hogy az 1800-as években a brandenburgi kapunál a Richter és a Rendsz család, ugye az édesanyám a Rendsz dinasztiából származik, már akkor találkozott és együtt dolgoztak, viszont ott volt valamilyen tűzeset, ahol az egész cirkusz leégett. És onnantól kezdve ez egy utazó cirkusz alakult át. Onnantól lett mobil. Igen, pontosan. Tehát akkor ott volt egy fa épület, ami egy ilyen stabil cirkuszként szolgált, és az leégett. És utána, ugye nyilván anyagi okokból is egy ilyen utazó cirkusszá vált. Ez is egy érdekes kérdés, hogy muszáj-e utazni? Persze értem, hogy így ugye be lehet járni, meg ugyanazzal a produkcióval hosszan lehet turnézni, de sosem volt arra igény vagy terv bennetek, hogy letelepedni valahol, és akkor az érdeklődők jöjjenek oda.
De igen, tehát ugye 25 éve létezik a Magyar Nemzeti Cirkusz, és ez egy utazó cirkuszként indult, de mára már akkora nézőközönséggel rendelkezünk, és tényleg annyian látogatnak el hozzánk, hogy nem titkolt célunk, nem titkolt álmunk az, hogy Budapesten egy központot létrehozzunk, uh-huh. ahol mondjuk a téli időszakban vendégszerepelnénk. Tehát, ez hogy legalább nagyon, akkor. Aha. Nagyon érdekes, igen. Tehát, hogy nem hagynánk cserben nyilván a vidéki közönséget is, akiktől márciustól októberig ugye az ország nagyvárosaiban vendégszerepelünk. De nagyon érdekes, hogy külföldön egy picit más kultúrája van a cirkusznak. Tehát, ami engem bánt Magyarországon, hogyha azt mondjuk, hogy cirkusz, akkor nagyon sokan arra gondolnak, vagy azt mondják, hogy nem megyek én cirkuszban, van otthon elég cirkusz. És ez sajnos nagyon bánt a részünkről, mert mi ezt egy művészetnek tekintjük, és rengeteg munkát fektetünk ebbe bele, és ezáltal egy picit degradálják a cirkuszművészetet, és ezen hosszú évek óta dolgozunk, hogy ezt bebizonyítsuk, hogy ez nem így van. És érdekes, hogy mi nemrég jöttünk haza Stuttgartból, ott a világ legnagyobb karácsonyi cirkuszában vendégszerepeltünk, és még szenteste is eladást tartottunk, tehát szenteste, szilveszterkor eljött a közönség kiöltözve, öltönybe, több mint 2000 ember volt a cirkuszi sátorban, és ennek egy hatalmas tradíciója van, és milyen szép lenne ez, hogyha Magyarországon is ezt be lehetne vezetni. Tehát azt szeretnéd, ha komolyabban vennék. Igen. Vagy máshova kerülne a megítélése. Tehát, hogy komolyabb presztízst gondolnál a mögé, a munka mögé, meg művészet mögé, amit ti belefektettek. Ez nagyon sokat fejlődött az utóbbi években, tehát most egy picit úgy érzem, hogy a cirkusz egy picit a reneszánszát éli, tehát újból a reflektorfénybe került, és újból picit trendi cirkuszba járni, minőségi cirkuszba, tehát itt is nyilván hatalmas különbségek vannak cirkuszok között, de ezt még mindig lehet fejleszteni, tehát még mindig a megítélésben a közönségnek a szempontjából. Tehát érdekes, azt senki nem mondja, hogy nem megyek színházba, mert van otthon elég színház például. Tehát, hogy... Pedig van. Igen, de ebben biztos lehet mindenki. Sajnos a cirkusz szónak van egy ilyen rossz... Pedig mennyire ősidőktől való, nem? Tehát a cirkuszt és kenyeret, ez egy alap... Cirkuszt és kenyeret a népnek. Tavaly, 2018-ban volt 250 éves, tehát a modernkori cirkuszművészet, amikor a 13 méteres kör alakú porondot megalapították. Valószínűleg ez a vándor élet is tartogat, vagy hoz megítélésbe egy olyat, hogy úgy jönnek, mennek, tovább állnak. Erre is azt szoktam mondani, hogy mi nem vándorlunk, tehát egy konkrét turnénk van, amiben rengeteg munka. Régen pont, ha már a családról beszélünk, még az én nagypapám és az ő szülei azt hallottam, hogy arra ment a cirkusz, amerre jó bor volt. Tehát, igen, tehát, hogy ugye szerettek bort inni, és arra ment a cirkusz. Tehát ez a mai világban, ez úgy működik, hogy egy évvel előtte leülünk, és megtervezzük a turnét, hogy melyik időpontban, hol lesz a cirkusz. Nagyon komoly logisztika kell ehhez, hogy egy kilométer cirkuszszerelvény, több mint 100 állatot, 70 fős társulat, tehát itt, hogyha nincs logisztika, akkor káosz van. Tehát, hogyha megérkezünk a területre, ott rengeteg áramnak kell lennie, az állatoknak, az eledelének, víznek, reklámnak. Tehát a mai világban az, hogy a hirdetőautó körbe megy a városba, és kikiabálják, hogy itt lesz a cirkusz, az már csak negatív reklám. Tehát, hogy a mai világban rádió, tévé, közösségi média, tehát, hogy teljesen megváltozott a világ. Igen, és ennek megfelelően nyilván a befektetett munka is, meg ahogy te is mondtad, a mögé rakott tervek. Én ezt teljesen értem. Szeretnéd, hogyha az egykori léhaságot, ami ehhez az egészhez, mert valószínűleg egykor ez volt hozzá párosítva, nem? Ez a léha, vidám élet, és amiben benne van a fény meg a csillogás közben pedig. Egyébként megértem, hogy ez mitől alakult ki, tehát nagyon sok olyan kis társulat volt Magyarországon, ahol 3-4 fő egy teljes előadást mutatott be, és sajnos nagyon gyenge színvonalon. És akkor úgy voltak az emberek, hogy ez egy
kis búvli, hursli, meg nem tudom micsoda, és akkor ugye ebből kialakult ez, de ezt is lehet nagyon magas színvonalon művelni, ugye, hogy mit csináljuk. Igen, és ezt próbálod már jó ideje azon túl, súlykolni, hogy visszintek, de hogy magyarázni, hogy ez hogy van. Oké. Beszéljünk a turné megszervezéséről, illetve az ide-oda költözködésről. Ugye azt mondtad, hogy 1 kilométeres a konvoj, amelyik igen. halad. Mikor utaztok? Tehát ugyanúgy, mint bárki más, reggel szépen beültök, és így változtattok helyszínt, vagy jobb erre az éjszaka? Reggel szoktunk utazni, ez nagyjából úgy néz ki, hogy ugye márciusban indul a turnénk, egészen október végig, és hál' Istennek annyiból szerencsénk van, hogy ez a turnénk körülbelül 15 éve ugyanaz. Tehát, hogy a már közönség... a helyszínek? A helyszínek, igen, a városok, az időpontok, uh-huh. tehát egy-két napos eltéréssel minden évben nagyjából a turnénk ugyanaz. Ez és jó, mert ez a közönség számára is egy pontosan, biztonság. Pontosan. Nagyon sokszor azt mondják a városban, mondjuk Debrecenben, hogy megvárják az áprilist, amikor jön a Magyar Nemzeti Cirkusz, mert az a jó cirkusz. Tehát lehet, hogyha egy másik hónapban mennénk, akkor nem is, tehát hogy mondjam, ezzel is párosítják a cirkuszt. Tehát általában egy hetet vagy két hetet vendégszerepelünk egy nagyobb városban. Hétfőn megérkezünk a területre, hétfő kedden felépül a hatalmas sátor, ami 1500 férőhelyes, felépülnek a kiszolgáló sátrak, a lakókocsi parkot a helyére tesszük, és szerdától egészen vasárnapig vendégszerepelünk, ahol hétköznap egy eladás van, hétvégén pedig kettő-kettő, és vasárnap este az utolsó eladás után a műszaki személyzet, az artisták, a sofőrök, állatápolók, mindenki nekiugrik a hatalmas cirkuszi sátornak, tehát mindenkinek megvan a saját kis dolga, és vasárnap este, ha minden jól megy, olyan 11 óra fele, már kész is van minden, hétfőn reggel pedig indul a cirkuszi karaván a következő városban, és ott minden kezdődik előről. Tehát nagyjából így néz ki a programunk. Gondolom, hogy a városok vagy a turné úgy van felépítve, hogy ne is kelljen a ország egyik feléből a másikba, hanem pontosan, haladtok. Igen. Aha, jó, hát ez figyelj, nem tudom mennyire zavar, hogy ilyen párhuzamot vonok, de pontosan ugyanaz, mint a nagy nemzetközi cirkuszok vagy vándortársulatok élete, de még ez a hétfő kedd is, és ott amikor igen. én ilyen előadókkal beszélgettem, akkor mindig azt mondták, hogy az nekik mindig egy városban a lehetőség arra, hogy körbenézzenek. Igen, mert hát ugye nálunk ünnepnapokon, hétvégén akkor van a legnagyobb hajtás, akkor van a legtöbb előadás, és amikor más meg dolgozik, akkor van nekünk egy picit lazább napunk, ahol esetleg körbe lehet nézni a városban. Hogy a saját világotokban nektek is gondolom ugyanúgy megvan a saját mosodátok, a masszőrötök, a nem tudom, nekem ez egy nagyon érdekes élmény volt, amikor ezt külföldön megnéztem egy ilyen vándortársulatnál, és akkor ott látszódott, hogy kinek van szereplése, hol a kosztümje, mikor lesz kivasalva, és itt ki volt írva az ajtóra. Igen, hogy én azt szoktam mondani, hogy ez egy utazó kis város. Igen. Tehát itt megvan a saját szakács, ki mit ehet, mit nem. Igen, de itt onnan kezdődik a dolog, hogy megvan a saját áramellátásunk, a saját vízellátásunk, tehát a cirkusz bárhol fel tud épülni, ahol mondjuk nincsenek ilyen dolgok is. Generátorról például, uh-huh. tehát agregátorról, vagy az áram, egy hatalmas víztartály biztosítja a vízellátást. Van egy öltözőkocsunk, ahogy mondtad, mindenkinek a jelmeze ott van bent, mindenkinek névre szólóan, tehát akik ott át tudnak öltözni az artista művészek, van egy üzemi konyhánk, tehát tulajdonképpen minden megvan ahhoz, hogy csak dolgozni kelljen, viszont azt nagyon magas színvonalon. De amikor ugye mondjuk eső van, sár van, és felázik a talaj, akkor ilyenkor minden borul, tehát akkor ami néhány órás munka, az napokig is eltarthat, és ez az a része, amit a közönség nem lát. Tehát azt szokták mondani, hogy the show must go on, tehát hogy bármi van, ha előadás van, annak mennie kell. És ilyenkor mindent meg kell tenni azért, hogy a közönség ne vegye észre azt, hogy mondjuk nyakig álló sárban vagyunk a színfalak mögött. Uh-huh. Már pedig ott az van akkor. Igen, sajnos, tehát ez az utazó cirkusznak a hátránya, hogy mindig más helyszínen vendégszerepülünk, és mindig alkalmazkodni kell ahhoz, ami éppen adott. Egy műsor, ahol a kultúra és tudomány legérdekesebb képviselői a vendégek. Slágerarcok minden este 10 órától. 103.9 Sláger FM. 103.9 Sláger FM. Én Fehér Marian vagyok, és vendégem továbbra is Richter József, a Magyar Nemzeti Cirkusz igazgatója.
És gondolkodtam most, hogy hozzátegyem-e, hogy ifjebb Richter József, de azt is mondhatnám, hogy egyben a világ legfiatalabb cirkuszigazgatója vagy. Igen. És beszélgettünk most elég sokat a háttérről, illetve ennek az utazó cirkusznak a működésének a hátteréről, és beavattál minket abba is, ami a nehézsége. Nyilván nagyon komoly logisztika van, és ezt hétről hétre újabb és újabb városban mindent felépíteni, hogy estére minden meglegyen a csillogás, a fény és a pompa a közönségnek, az komoly feladat és komoly stábot kíván. És felvetődik bennem a kérdés, hogy jól érzem-e, hogy itt nagyon fontos az, hogy időről időre ugyanazokkal az emberekkel, akikben megbízol, azokkal dolgozz együtt. Tehát, hogy mennyire szilárd és összetartó társaság ez a cirkuszi közeg, illetve mennyire fontos a működésében az, hogy ilyen legyen. Igen, ez elengedhetetlen. Tehát egy jó csapat az már egy fél siker egy utazó cirkusznál. Hogy mondjam, tehát nálunk a műszaki személyzet, akik az egész motorjának a cirkusznak, azok nagyjából minden évben ugyanazok. Csak az artistákat cseréljük minden évben, tekintettel arra, hogy új műsorral készülünk. Tehát az artisták márciusban érkeznek, egészen október végéig vendégszerepelnek nálunk, és utána a világ bármelyik másik cirkuszába elszerződnek, és ott lépnek fel, de a zenészek, a műszaki személyzet, sofőrök, állatápolók, az irodában, akik a marketinget intézik, azok mindig ugyanazok, és ők viszik előre ezt a cirkuszt ahhoz, hogy ez valóban az ország legszínvonalasabb cirkusza maradhasson. De ez milyen jó, mert akkor mindig van új, de közben pedig megvan a régi megszokott is. Igen, én azt szoktam mondani, hogy ez tulajdonképpen egy nagy család, tehát itt körülbelül 70 fő dolgozik együtt, és az az érdekes a cirkuszos világban, hogy vallástól, nemzettől függetlenül itt együtt kell tudnia élni az embereknek. Tehát itt a világ Európából, Amerikából, Dél-Amerikából érkeznek. És a szokások nem is szólnak bele? Tehát, hogyha mondjuk most nem vallásról beszélünk, de akár tényleg különböző kontinensen élő, különböző kultúrájú emberekről, akkor ezek a szokások ilyen jótékonyan keverednek, vagy azért van, hogy valamiben beleszólnak, akár mondjuk egy ünnepnél? Tehát a cirkuszban általában, akik már régóta dolgoznak, azoknak rutinjuk van, és ezt már megszokták, hogy tehát nem szólnak bele az emberek a másiknak a szokásaiba, vagy vallásába. Mm. Tehát ez így jól működik együtt az artisták között, hogy mindenki saját dolgával foglalkozik, barátok együtt élnek, viszont a privát szférát mindenki meghagyja egymásnak. És van és rá lehetőség? Tehát amikor így mondjuk turnéztok, és mentek városról városra, mindenkinek megvan a maga lehetősége, hogy akkor legyen egyedül, nyilván munkán kívül, amikor csak akar. Munkán kívül igen, de tehát azért más ez a helyzet, mert itt nem arról van szó, hogy mondjuk bejárnak az alkalmazottak dolgozni, 8 órát ledolgoznak, hát és utána hazamennek, hanem itt mégis látják utána is egymást, és együtt élnek. Ezért mert nem sokszor... szállodákban vannak ők elszállásolva, nem? Nem, mindenkinek lakókocsija van. Igen. És azt szoktam mondani, hogy a turné elején mindenki szeret mindenkit, és nagyon happy, és ahogy múlik az idő, azért a kisebb konfliktusok kijönnek egymás között, az emberek között, tehát mindenki egyre fáradtabb, egyre irritáltabb, és ilyenkor azért a kisebb konfliktusok kijönnek, és ilyenkor kell a cirkuszigazgatónak egy kicsit pszichiáternek is lennie, és az emberek lelkével is egy picit foglalkoznia ahhoz, hogy a műsor menjen tovább, tehát a közönségnek nem szabad ebből semmit látnia, hogy mondjuk a Pista és a Feri tegnap nem olyan jóba voltak. Na, és akkor ha már te hoztad ide ezt a példát, akkor én rá is kérdezek, hogy na és ilyenkor a cirkuszigazgató hogyan oldja meg Pista és Feri konfliktusát, főleg ha az mondjuk őt egyáltalán nem érdekli, mert mondjuk nem kell, hogy minden érdekeljen. Ha ez magánéleti, vagy bármilyen egymás személyiségében zavaró dolog, akkor te itt hogy tudsz fellépni? Hát ugye nekem az érdekem, hogy a műsor menjen tovább, és próbálom úgy alakítani a dolgokat, hogy mindenki csinálja a saját dolgát tovább, és esetleg akkor néhány napig ők ne együtt
A kicsi távolságot, kis távolságot tartsanak, vagy éppen a vitának a forrását megszüntetni. Tehát ehhez is kell a rutin és az évek, tehát amit mondjuk néhány évvel ezelőtt nem tudtam volna megoldani, az most már könnyebben kezelem ezeket a helyzeteket. Aha. És kell az, hogy kiismerd az embereket annyira, hogy tud, hogy kinek mi a nyomógombja, hogy kell vele beszélni ahhoz, hogy valami konfliktust elengedjen, mi az, amivel egyébként felhergelődik, tehát amit kerülnöd kell. Hála Istennek, én úgy gondolom, hogy jó emberismerő vagyok, és látom, igen, hogy kinél mi működik, és mi nem, és próbálok arra fele hatással lenni. Akkor van dolgod ezzel bőven. Igen. Tehát azt szokták mondani, egy cirkuszigazgatónak mindenhez kell értsen egy picit, és mindennel kell foglalkozzon. Elmúlt időszakban nagyon sok olyan megkeresésed volt, vagy olyan beszélgetés volt, ahol arról faggattak, hogy mit szólsz. Ja, vannak ilyen kezdeményezések, hogy ne legyenek az állatok rabságban, ne legyenek a cirkuszba. Ezek mind-mind olyan témák, amikről nyilván lehet órákat pro és kontra beszélni. És ha jól tudom, ennek nincs is igazi megoldása. Az egy érdekes kérdés, hogy az állatokat védjük, és ne legyenek a cirkuszban, ellenben a közönség ezért jön be. Plusz szerintem az is egy nagy kérdés, hogy egy olyan állatnak, amik az egész életben így szocializálódott ez a feladata, az ugyan mégis, tehát hogyan lehetne őt rehabilitálni akár a vadonba, akár bárhova? Igen, hát én először is szeretném leszögezni, hogy a Magyar Nemzeti Cirkusszal abszolút állatvédő cirkusznak számítunk, vagy annak tartjuk magunkat. És én nagyon szeretek beszélni erről a témáról, tehát úgy gondolom, hogy a kommunikáció az mindenképpen segít. Én azon az elven gondolkodom, hogy cirkusz állatok nélkül nincs. Tehát három alappillére van a cirkusznak, az állatok, az akrobaták és a bohócok. Ha bármelyiket kiszednénk a cirkusz világából, az onnantól kezdve nem lenne igazi cirkusz. Az a probléma, hogy rengeteg negatívum van az interneten, videók, fényképek, ahol valóban rossz körülmények között tartottak állatokat. Na most nagyon kevesen tudják, hogy ezeknek a videóknak a 98%-a valahol a világ másik oldaláról származik, Dél-Amerikából, vagy bárhonnan. Ezt súlykolják az állatvédők. Tehát én is állatvédőnek tartom magamat, több állatvédelmi órát is tartottam már az Állatorvos Tudományi Egyetemen például, és tehát az állatvédelmet is tanulni lehet. Nagyon sokan úgy gondolják, hogy ők állatvédők, és úgy gondolják, hogy ha ránéznek egy elefántra, ők meg tudják állapítani, hogy ő szomorú vagy sem. Na most mi velük együtt nőttünk fel, tehát olyan tapasztalatokkal rendelkezünk, amik az állatoknak a gondolatait is ismerjük, és tényleg, tehát ezek az állatok kiskoruk óta cirkuszban nőttek fel, és ez a természetes számukra, hogy foglalkoztatva vannak. Tehát nem idomítva, én azt szoktam mondani, hogy állatokat szoktatni szoktuk. Na most ugyanúgy, mint a gyermek, akit elviszünk először bölcsödébe, óvodába, majd iskolába. A gyermekünk nem szeret iskolába járni, mégis elvisszük, mert tudjuk, hogy később sokkal intelligensebb lesz, mint hogyha otthon ülne, és a tévét nézni egész nap, és unatkozna. Ugyanígy van ez az állatokkal is, hogy egy foglalkozást adunk nekik, tehát foglalkozunk az állatokkal, szoktatjuk őket, intelligensebbek lesznek, van egy elfoglaltságuk, várják azt, hogy az ember foglalkozzon velük, és mindez pozitív élményekkel. Tehát egy jó állattrénernek azt kell látnia, hogy annak az állatnak mihez van tehetsége. Tehát van olyan ló, aki soha az életben nem fog két lábon ágaskodni mondjuk, viszont ő lomhább, lustább, és mondjuk alkalmas lesz arra, hogy a hátán szaltozzunk. Tehát, hogy neki látnia kell a személyiséget, vagy az idegtípust, nem tudom, hogy állatoknál ezt... Azt is, nyilván. Tehát itt minden közrejátszik. Ez ugyanaz, mint hogyha mondjuk egy panel lakásban se akarunk Rottweiler kutyát tartani, mert nem arra alkalmas. Tehát egy házi kedvenc, az megint egy másik fajta állat, egy másik idegrendszerű, tehát és ezt kell látni egy jó állattrénernek,
hogy melyik állatnak mihez van tehetsége, és azt továbbfejleszteni úgy, hogy ezt porondra lehessen vinni. És a mai világban már tényleg nem arra kíváncsi a közönség, hogy az oroszlán a tüzes karikán ugorjon át, vagy a zsiráf nem tudom mit mutasson be, hanem a látvány. Az, hogy elviszünk olyan városokban, olyan falvakba is ilyen állatokat, ahol a kis pista gyerek az életbe nem jutna el mondjuk a budapesti állatkertbe, és 5 méteres távolságból lát egy zsiráfot, egy elefántot akár még meg is etetheti, tehát olyan élményt tudunk biztosítani a gyerekek számára, amit mondjuk máshol nem kaphatnának meg. Aha, tehát kevésbé van olyan produkció, ami jól láthatóan az állat számára diszkomfortos. Pontosan, igen, igen. És ha még azt hadd meséljem el, hogy mit teszünk azért, hogy ezeket be is bizonyítsuk, tehát hogy nem csak a levegőbe beszélek. Igen, azért ez egy nagyon fontos kérdés. Egy az, hogy a családunk, a Richter család ugye hatalmas sikereket ért el a nemzetközi porondon, és Magyarországon is most több díjat is kaptunk, tehát most nem akarom sorolni. Ingyenes nyílt napokat tartunk a cirkuszban, ahol bárki bejöhet, nem kell fizetni érte, megnézheti a próbákat, hátra sétálhat, megnézheti, hogyan tartjuk az állatokat. Tehát ahol létrehoztunk egy Facebook oldalt is, aminek a címe az, hogy Cirkusz, egy hely, ahol az állatok is jól érezhetik magukat. Itt bemutatjuk az állatoknak az életét. Nem arról a 10 percről, amit a porondon töltenek, hanem azokból az időből, amikor a kifutójukban vannak, hogyan etetjük őket, videókat töltünk fel, fényképeket. Na most itt a közönség meggyőződhet róla. Tehát nem csak a levegőbe beszélünk, egy nyitott cirkusz vagyunk, és bárkit sok szeretettel várunk. Melyik a kedvenc állatod? Igen, nehéz ezt megmondani, mondjuk, hogy az embernek van 5 gyereke, hogy melyik a kedvenc gyereke. Én mindegyik állatot szeretem, akikkel dolgozom és foglalkozom, de hogyha esetleg ki kéne emelni valamelyiket, akkor talán a zsiráfokat emelném ki. Ez egy ilyen gyerekkori álom volt nálam, hogy zsiráfokkal foglalkozhassak, és hál' Istennek valóra vált, és az ő testalkatuk, az ő karakterük annyira domináns, és annyira lélegzetelállító, hogy talán őket említeni. Hogyha bármi problémád vagy nehézséged van, és elvonulsz egy kicsit a világ elől, és mondjuk az állatokhoz mész, akkor hozzájuk? Igen. Nagyon sokszor azt mondom, hogy könnyebb az állatokkal együtt dolgozni, mint mondjuk az emberekkel. És az állatokhoz rengeteg türelem kell, és rengeteg munka, hogy a bizalmukat elnyerje az ember. De hogyha egyszer az a bizalom fennáll ember és állat között, az a harmónia megvan, akkor az egy hatalmas dolog lehet. És ők is ki tudják fejezni, tehát a zsiráfok is ki tudják fejezni a maguk szeretetét. Mert hogy ez olyan furcsa, hogy pont a testalkatuk, a magasságuk miatt, hogy ő odahajol hozzád? Nyilván a saját formájukban, tehát egy zsiráf sose lesz annyira kezes bárány, mint egy kutya, de az, hogy egy zsiráfhoz oda lehet menni, a lábai közé át lehet bújni, tehát bármit hozzá tudok nyúlni, az elképzelhetetlen harmónia és bizalom nélkül, tehát ugye a zsiráfok teljesen vadak a fogságban, vagy akár az állatkertekben is, és nagyon sokszor állatkerti szakemberek érkeznek hozzánk, és meghökkentve nézik, hogy tényleg mondjuk a zsiráfoknak a lábát altatásban szokták ápolni, és akkora bizalom van köztem és a zsiráfok között, hogy én nekem nem kell ehhez altatás, hanem a lábát megfogom, felteszem egy ilyen kis zsámolyra, és a körmeit le tudjuk kezelni például. Tehát, hogy ez egy nagyon nagy bizalom. És hogyan szállítjátok őket ilyen speciális? Meg gondolom, hogy ahhoz nem altatjátok minden héten. Nem. Ezt remélem, hogy viccből se gondolja így bárki. Van egy speciális állatszállító kocsink, ami 13 méter hosszú, és egészen 6 méterig ki lehet tolni a tetejét. Tehát utazás közben ezt ki lehet tolni, vagy összébb lehet csukni, és ez speciálisan zsiráfoknak van kialakítva, ez az állatszállító. De azért néha ők is lefekszenek, nem? Persze, lefekszenek, de a fejük mindig fent van. Tehát a zsiráf vízszintes helyzetben sose lehet látni, hanem amikor leülnek, vagy hogy mondjam, letérdelnek, akkor is a fejüket folyamatosan fent tartják. Tehát ők így is alszanak. Aha.
különben a vér nem menne a fejükbe, tehát a nyakukon keresztül a vér nem menne a fejükbe, hogyha lefeküdnének. Aha, na, ezt például nem tudtam. Azt hittem, hogy ők is leteszik, most nem volt elképzelésem, hogy gömbölyödik össze, de ez egy érdekes dolog. Tehát, hogy akkor ennek tulajdonképpen egy ilyen biológiai oka van. Igen. Te magad is mondtad, hogy nagyon mozgalmas volt az elmúlt időszak, meg hogy amellett, hogy járjátok az országot, amellett tényleg nagyon sokat teszel te azért, hogy az ismereteket is próbál továbbadni, külföldön is szerepeltek, vagy vendégszerepeltetek az elmúlt időszakban. Mik a tervek a jövőre nézvést, vagy hát erre az évre? Hát a tervek azok, hogy a cirkuszművészetet valóban bebizonyítsuk, hogy lehet magas színvonalon művelni. De ezt ennyire folyamatosan és állandóan bizonygatni kell? Abszolút, igen. Tehát... Olyan érdekes, mert hogy ezt már mondtad, hogy mennyi mindent tesztek érte, és megmutatjátok, miközben egyébként rendelkeztek egy cirkuszi névvel, ugye, hogy beszéltünk. De az nem elég. Hát az nem elég. Hát értem, hogy azért időről időre valamit tenni kell, de azt látom, hogy neked ez egy folyamatos. Ez egy ilyen küldetéstudat nálam szerintem, amin nagyon komolyan dolgozom, és hál' Istennek látom a sikereket is mögötte. Tehát pont azért is, hogy most már egyre több helyre meghívnak, egyre érdekesebbnek gondolják a személyiségemet, egyre több helyen tudom ezt kommunikálni, és ezáltal egyre egyszerűbb a helyzetünk, hogyha ezt mondhatom. És idén egy különleges évünk lesz, ugyanis, ahogy már korábban beszéltünk róla, 25 éves a Magyar Nemzeti Cirkusz, ezért már most gőzerővel készülünk a március 14-i premierünkre, ahonnan indul az országos turnénk, és valóban olyan produkciókat fogunk elhozni Magyarországra, amiket nem láthatott a közönség, és egy fantasztikus 2,5 órás eladással készülünk, zenekarral, fény és hangtechnikával, amivel nagyon korszerűek leszünk, és nagyon remélem, hogy ez a műsor is az előző évek sikereihez méltó lesz. Hogyha tanácsra van szükséged abban, hogy mit és hogy csinálj, mert hogy azért ez a szakma nem csak olyan, hogy testileg kell itt rendben lenni, hanem szerintem fejben és lelkileg is, akkor neked a családod, tehát a felmenőid azok, akik ez ügyben segíteni vagy tanácssal tudnak ellátni, vagy már a modern kor neked is adott erre nézvést? Valamilyen szakmaképviselőjét, akihez elmész, vagy hogy néz ez ki? Hát mind a kettő, de azért azt tegyük hozzá, hogy a Magyar Nemzeti Cirkusz az egy magánvállalkozás, egy családi vállalkozás, és a család, tehát nem csak én dolgozom azon, hogy ezeket a sikereket elértük, és hogy legyenek további sikerek, hanem a család minden egyes tagja, a legkisebbtől a legidősebbig, tehát a 86 éves nagymamám is még részt vesz, és beleszól néha a dolgokban, nyilván ugye az ő szemszegéből, de tehát mindenki azon dolgozik, hogy ez működjön, és nyilván azért néha szakembereknek a véleményét is kikérem olyan területen, ahol mondjuk nekik jobb rálátásuk van, mint nekem. Hát nagyon sok sikert kívánok nektek a továbbiakban, és hát azért nem sokára indul a turné, úgyhogy ehhez kitartást és sok erőt, meg hát persze sok tapsot. Nagyon szépen köszönöm, és hát remélem, hogy a nézők is ezt díjazni fogják. Köszönöm szépen, Richter József, a Magyar Nemzeti Cirkusz igazgatója volt a vendégem ma este, itt a 103.9 Sláger FM-en, a Sláger Arcokban. Én Fehér Marian vagyok, most megköszönöm a figyelmüket, és átadom a szót kollégámnak, Habocki Máténak, aki a legnagyobb slágereket hozza változatosan egészen hajnali 5 óráig. Viszont hallásra! Figyelemre méltó emberek, érdekes témák. Ez a Sláger Arcok, minden este 10 órától. 103.9 Sláger FM.